Most pedig egy olyan emberről szeretnék beszélni nektek, aki nekem tulajdonképpen az üzletben az első áttörést jelentette egy személyes beszélgetésen. Egy olyan emberről, akit azt hiszem, hogy ma már 5 hónap után a barátomnak mondhatok, és nagyon komolyan foglalkozik velem, mint emberrel is, meg a csapatommal is, és mindenkivel, aki hozzáfordul segítségét. Egy olyan ember fog most előadást tartani, aki az én szememben egy nagyon hiteles vezető, nagyon hiteles ember, és egy nagyon jó családapa. A színpadon Kasinyec Otokár. Köszönöm szépen! Első, amivel szeretnék kezdeni, ez az, hogy áttérnék egy tegeződési üzemmódba, ha megengeditek. Az est végén visszamagázódunk, ha szeretnétek, de szeretném, hogy érteni, hogy nem megsérteni szeretnék, hanem neked szeretnék szólni. Kifejezetten neked. Nem nektek, neked. Érzed a különbséget? Jó, köszönöm szépen. Ahhoz, hogy folytatni tudjam, amit elterveztem, megmondom őszintén, hogy egy jó nagyot módosítottam a témámon, mert ami most zajlott le a színpadon, hát, ez jeget tud törni. És szerintem az, ami ma történik, meg történni fog ezután, ez annyira fontos lesz, hogy nem fogod elhinni, de írd be magadnak, hogy erről, ami ma itt történik, oktatni fognak a sulikban 10 év múlva. Jó? Ha nem érzed ezt, nem baj, de ha érzed, az nagyon jó. Nem fogom elfelejteni, egyszer jött egy barátom, aki egyébként Budapesten lakik, Budán, és mondta, hogy amikor 92-ben vagy 3-ban volt egy előadáson, ahol egy úriember mutatott egy ilyen óriási táskát egy nagy antennával. És azt mondta, hogy figyeljetek, ez a mobiltelefon, mindenkinek lesz egy ilyenje. Hát kirögték, meg hazajött, meg emlékszem ezt a beszélgetést, és azt mondta, hogy ez hülye. Hát nem tudja, hogy vezetékes telefon már mindenhol ott van, azt tudjuk hívni egymást. Ugye megváltozott ez. Én örülök annak, hogy ez alatt a pár év alatt, amit network marketingbe töltöttem, tudtam olyan emberekkel dolgozni, akik voltak ilyen helyzetben. És megtanítottak érezni ilyen dolgokat. Még egyszer mondom, ha nem a tiéd, nem baj, érezd magad jó úgyis lehet pénzt keresni, hogy nem hiszel abban, amit csinálsz, tudod? Itt csinálja a félvilág. 80% ember utálja a munkahelyét. 80% ember. Úgy kell fel reggel, hogy bakker. Biztos kommunikálsz a vezetőkkel. Biztos ismersz egy vezetőt. Aki, ha beszélsz vele, elmagyarázza neked, hogy azért dolgozik network marketingben, mert szabadabb életet szeretne, több időt szeretne kapni, szabad idővel rendelkezni. De nincs neki. Nem azért, mert nem akarja, meg nem tudja megtenni, hanem azért, mert már nem tud enélkül élni. Én mindig azt próbálom eladni a feleségemnek ezt az ötletet, hogy figyelj, még pár év, és otthon maradok, meg jön a, tudod, ez a nagy vezetői passzív jövedelem, meg mind azt mondják, most kinek hazud? Nekem, magadnak, kinek?
te nem fogsz tudni leállni. És én mindig mondtam neki, hogy figyelj, de nem érted, hogy én mit csinálok. Én egy nap szépen leállok, és pihenni fogok, utazni fogok, nem fogok előadni, nem fogok más országokban utazni, partnerekkel találkozni, és képzeld el, hogy az Isten azt mondta, igen, akkor itt egy ilyen eset. És elvett tőlem mindent, amit csináltam addig. Network marketingről beszélünk. Ilyen 70 ős csapat eltűnt, passzív jövedelem eltűnt, semmi. Figyelj, otthon tudtam maradni. Sőt, otthon is maradtam. És tudom, hogy többen vannak, többen, ilyen 5-10 ember van itt, akivel beszéltünk már erről a témáról, de nem fogod elhinni, hogy én hogy örültem november 22-én egy évvel ezelőtt. Hogy végre megint. Végre tudok utazni. Végre új emberek. Már nem tudsz enélkül. Ez egy kábítószer. És most mondok valamit, amit nem biztos, hogy meg fogsz érteni, így egyszer, igen, tudod, hogy a perui az anyanyelvem, nem rosszul beszélek magyarul. De most képzeld el azt, hogy nem a pénzért csináljuk. Azt mondtam, én mindig, amikor hallottam a nagy céges előadókat, 40, 30, 50 éves cégeknél, és akkor kiálltak itt nagy rendezvények, és mondták, hogy nem a pénzért csináljuk, mondom, hát ez hazudik. Hát mi a francér akkor? És képzeld el, hogy elérsz egy ilyen szintet, amikor már nem mész be minden nap a webirodádba, hogy mennyit kerestél. Mert tudod, hogy jön. Nem csekkolod le a bankkártyádod, ami után vettél valamit, vagy vásároltál valamit, mert tudod, hogy van rajta. És beszéltünk a partnerekkel most a szünetben arról is, hogy mondták a partnerek, hogy hú, de jól érezzük itt magunkat. Te ott akár nagyon jó, meg ilyen jó találkozni barátokkal, meg elbeszélgetünk. Olyan érzésünk van, hogy még ilyen jól nem beszélgetünk el soha. Tudod miért? Mert nem aggódsz, hogy most ki fogja fizetni a kávét. De ugye, hogy igazam van? Megyünk egy céges vacsorára, szuper, de én nem tudok, mert dolgom van, meg vakarnom kell valamit. Nem azért nem mész, hanem azért, mert nincs rá pénzed. És most többen azt mondják, hogy hát ezek pénzéhesek, nem megyünk hozzájuk. Meg kell, hogy értsél, hogy igen, nem a pénzért csináljuk, de a pénz az az eszköz, ami kell, hogy legyen. Ahhoz, hogy te meg tudj változni. És nem fogod elhinni, hogy változik meg egy ember, akit 15-20 éve ismersz, nap mint nap találkozol vele, és amikor elér egy $20,000 havi forgalmat, meg kifizetést, te megváltozik. Ott volt melletted 20 évig, de nem tudtad, hogy olyan jó barát. Meg hogy olyanokat lehet dumálni vele órákon keresztül. Mert megnyílik az ember. Amikor rajta van az, hogy holnap költenem kell, nem tudom, hogy van-e, meg mi lesz, ha nem, jaj, hitel, svájci frank. Amikor ezek nincsenek a fejeden, akkor egy igaz emberré válsz. Ilyen kis szektás, mi? De követsz még? Jó. Na most beszéljünk arról, hogy nem tudom, hogy észrevetted-e ma, hogy itt mindenki szereti a céget, meg mindenki szereti a network marketing részét, meg az IT, meg a pénzügy, meg ajándékok, telefonok, de nem láttál cégfanatikus őrültet. Ugye voltál más rendezvényeken? Na ott vannak. Itt nincs. Tudod miért? Mert könnyedén megy. És neki nem kell ezen gondolkodnia. Tegnap találkoztunk
vezetőkkel egy más cégből, megtiszteltek azzal, hogy velünk kávéztak, teáztak, és képzeld el, hogy azért jöttek, mert a szomszédban volt egy szemi, és épp tudták, hogy itt vagyunk, és átjöttek hozzánk is. És kérdezik, hogy hát jó, oké, a terméket megértettük, jó, vannak-e tréningek? Mondom, persze, hogy vannak, de mondom, mi érdekel téged? Hát, hogy kell ezt a terméket eladni? Nem tudom, hogy most egyetértesz-e velem, ha egy terméket meg kell tanulni eladni, akkor nem biztos, hogy ez a termék kell valakinek. Igazán van, nem? Ki adja el neked a kenyeret? Most marketingezik azelőtt, ahogy eladja neked a kenyeret? Hogy figyelj, egyet kenyeret, mert ez hasznos, meg mit tudom én, mi? Nem. Így áll tejet, mert attól jobb a fogad, vagy mi van? Egy jó terméket nem kell megtanulni eladni. És nem, nálunk nincsenek eladás technikai tréningek. Sőt, nem is lesznek. Hát de mire? Most ismersz valakit, aki nem használ gépet? Ismerni fogsz, mert biztos van egy nagymama, aki nem használ még, de most ő az a többség, ami körülötted van, vagy azért több ember használ? Hát most kérdezd meg, hogy figyelj, van otthon egy géped? Igen. Szeretnéd, hogy a pénz hozna neked? Mit fog válaszolni? Nem? Vagy mit fog válaszolni? A legjobban szeretem, tudod mit? A szülinapokat, új éveket, karácsonyokat, húsvétokat, tudod miért? Mert akkor találkozol a barátokkal. És általában, amikor megpróbálják a jó kis házi pálinkát, mit gondolsz, miről beszélnek? Hát, hogy milyen nehéz az élet, meg most hát nézd meg, hogy mennyibe kerül egy euró, vagy mit tudom én, hitel svájci frank, te meg csak ülsz, azt teszel. Hát egy fél óra múlva rád néznek, hogy mi van. Jaj, hát semmi. Hát nem látod, hogy megnőtt a dollár? Dehogy nem, hát örülök neki, mint az állat. Mi van? Hát, jaj, nem mondtam, én dollárba kapom a fizetést. Elnézést. De mi az, hogy dollárba kapod? Hát dollárban minden nap megjön. Minden nap megjön? Minden nap. Mit kell ezt csinálni? Neked nem fog menni, egy gép kell hozzá. Na ez volt az eladás tréningem. Figyelj! És nem számít, hogy ül veled szembe az asztalon, jobb oldalt, bal oldalt, recepió oldalt, odaadó oldalt, mindegy. Mert neki pénz kell. És vedd észre, hogy az, akit te félsz megszólítani, mert jókeres, annak kell a legjobban. Az lesz a legjobb vezetőd. Te mit gondolsz, hol találtam én ezeket a vezetőket? Óvodában? Ők már elértek szinteket életben. Én tanulok tőlük. Hát olyan emberek vannak a csapatunkban, hogy égnek áll a hajam. Amikor mutatom be a vezetőségnek, akkor jövök rá, hogy Istenem, mit is mondok? Ilyen cégtulajdonos, olyan cégtulajdonos, ilyen banktulajdonos, olyan banktulajdonos, 300 kilométer autópálya tulajdonos. És erre rá te ott ülsz, és mondod, hogy hát ez nem fog menni. Hát hogy? Ha én nem kapok egy pecsétes papírt, ez nem fog működni. Van már céggarancia? Figyelj, a Volkswagennek volt. Nem fogod elhinni, de a kínai tőzsdének is volt. Sehol sincs. Volkswagen 73 milliárd euróra meg lesz büntetve.
De milyen jó lett volna, ha Volkswagen-nel kezdünk, ugye? Hogy figyelj csak, partnerünk, de jó, megyek. Azt mi van? Barátaim, nincsenek garanciák ebben a világban. Egy van. Ha imádkozol, akkor hozzá beszélsz. Én most meg szeretném kérni... de jó! Most meg szeretném kérni Gyulát, nekem van egy szlájdom. Egy nap az emberek hirtelen rájönnek, hogy nem kell úgy élniük, ahogy azt a mások megmondják. Alan Kitley. És ha ezt meg fogod érteni, és megengeded, hogy ez életed filozófiája legyen, így megváltozik az életed. Mert a mi agyunk az ugyanolyan, mint a Winchester. Amit ráírsz, az fog rajta futni. De a Winchesternek könnyebb dolga van, mert tisztán kapjuk. És mi döntjük el, hogy mit írunk rá. Ha meg nem kell, kidobjuk és veszünk egy újat. Na itt már egy picit nehezebb. Bár ott is ki lehet dobni, hidd el. Vannak erre tréninget, 6 napos afrikai túra, meg stb. Vagy azt választod, vagy elhiszed most, amit mondani fogok. Most, amit ráírsz a Winchesteredre, úgy fogsz kelni minden reggel. Az lesz a holnap végén, az lesz a pároddal, szüleiddel, gyerekeddel. Az lesz, amit ráírsz a Winchesteredre. És nekünk van egy program, amit ráírnak. Akarva, akaratlanul. Nem tudom, jártál-e iskolába? Egyetem? Igen? Na ott ráírják szépen a programot. Sőt, van még egy ilyen is, mint a szülői programírás. Na mert azok megmondják, hogy kell. Most, értsd meg, imádom a szüleimet, de ott egy régi szoftver fut. Képzeld el, hogy le kellett doktorálnom közgazdászatból, 7 évig oktattam az egyetemen, gondoltam, hogy jót teszek az emberekkel, aztán rájöttem, ha a partner, az egyetemista, vagy az iskolás nem fizet azért, hogy te most neki tudást adsz, akkor azt a tudást nem tudja használni. Nincs ingyenes tudás. Ezért is megértettem akkor, hogy egy jó tréningért, egy jó tudásért fizetni kell. Ez most nem erről szól, hogy most hétvégén lesz egy autokár tréning és 100 euró a belépő. Nem. Csak annyi, 200, igen. Csak annyi, hogy ezt meg kell értsed, hogy a tudás, ami ingyenes, azt nem tudod felhasználni. A tudást, ami megváltoztatja az életet, azt nem adják ingyen pedig. Ennyire egyszerű. Figyelj csak, milyen programot kaptam? Szoftver? Fiam, jó kell, hogy tanulj az iskolába. Csupa ötösök kell, hogy legyenek. Miért? Hát mert apucinak is az volt, anyucinak is az volt, nővérednek is. Úgyhogy hát meg kell, hogy feleljennek. Oké, hát ezt elfogadtam itt tiszta alapból, mert még üres volt a Vinci. Hát is végig tanultam, megkaptam szépen mindenből 5-öst, jó tanuló voltam. Sőt, túlzás is volt, de jó. Aztán megjött az egyetem. És mondták a szüleim, hogy figyelj, ezt be kell fejezni, kitűnő kell legyél, a legjobb kell legyél, és ha ezt befejezed, kapsz egy jó munkahelyet, állást, fix jövedelmet, és majdnem ott van a paradicsom bejárata is. És figyelj, én ezt elhittem. És végighúztam az 5 évet. És képzeld el, hogy kimentem az egyetemből, és nem várt kint senki. Hogy figyelj, milyen jó, itt van egy állás, egy autó, itt egy lakás, azt menjél szépen, fiam, dolgozni. Nem. Jó, hát
én a modellt már értettem, hogy suli, meg egyetem, mondom, oké, akkor ledoktorázok. Akkor biztos meg fog nyílni az ajtó, és akkor lesz egy állás, meg minden. Igen. Csak képzeld el, hogy ilyen 20 éves koromban, 24 éves koromban ilyen 100 eurónál többet nem kerestem. És volt egy jó állásom, egyetemi oktató. Sőt, öltönyben jártam, meg nyakkendőbe. Igaz, nem volt olasz, mint ez, de érted? Szépen néztem ki, szülők büszkék voltak rám, csak épp nem volt pénzem. Jó, megértettem, hogy akkor most el kell kezdenem üzletet csinálni, ugye? El is kezdtem. Sőt, még jó cégeim is voltak. Jó, volt egy 2008-as év, nem tudom, volt nálatok-e? Minden szépen lenullázódott. Hát nem is lenullázódott, hanem maradt egy hitelem is. Hát ingatlanoztunk. Jó üzlet volt. Oké, kell legyen egy modell, ami működik úgy is, hogy nincs mit tőled elvegyenek. És akkor jött az az ötlet, hogy network marketing. Ugye voltak cégek, meg vannak is cégek természetesen, amik nagyon jól működtek, de én értettem azt, hogy ha egy működő cégbe bemegyek, az már nem lesz újdonság, nem tudok piacot robbantani. És elkezdtem keresni, kutatni egy céget, ami már a világban volt, de Ukrajnán még nem. És képzeld, találtam, ez egy Nuskin Enterprises cég volt, és elkezdtem. Elmentem szépen, nem tudom, azt hiszem Budapesten volt, egy rendezvény, ott találkoztam vezetőkkel, mondom, hogy figyeljetek, megnyitom nektek Ukrajnát. Rám néztek, azt mondom, milyen MLM múlttal rendelkezel? 0. Ez hülye. Hát ilyen nincs. Hát itt hozzánk ilyen gyémántokat visznek találkozóra, meg ilyen vezetőket, meg itt megjött egy nullás, aki életben nem csinál, de azt mondja, hogy megcsinálja. És képzeld, nem hitték el. Magyarország a legnagyobb Nuskines vezetője azt mondta nekem, hogy Ottokár, hát ne csináld ezt, gyere egy 5 év múlva. Mit gondolsz, feladtam? Hogy? Mondtam, ki a szponzorod? Nézd rám. Most el tudod ezt képzelni? A partner, aki odavitt a legnagyobb guruhoz, hát majd összeesett. Hogy mertem én az embernek ilyet mondani? Mondom, ki azt mond, mert te nem érted, hogy miről beszélek. Azt mondja, figyelj, 2 hónap múlva nem Budaörsön. Gyere, eszembe jut, lesz egy rendezvény, na ott lesz. Jó, elmentem a rendezvényre, kivártam azt a 72 órás rendezvényt. A végén meg ott álltam, mondom, figyelj, itt vagyok 3 napja, most már muszáj beszélnem vele. És azt mondta, hogy jó van, de egy 10 perc. És képzel, az megvágta. És mondta, hogy figyelj, oké, ezt meg kell, hogy csináljad, itt az e-mail címed, amikor ez készen van, hívjál föl. Na azt, amit nekem meg kell csinálni, az itt egy exekutív szint, csak a Nuskin marketingébe. Nem Nuskines exekutív, mint itt egy exekutív. Egy zárt piacon termék nélkül. Jó? Hát mit gondolsz, feladtam? Hát megcsináltam. Szerintem ilyen 3 hónapra alatt már készen is volt. Mondtam, figyelj, itt van tovább. Mi van? Azt mondja nekem, figyelj, 2015-re van betervezve Ukrajna nyitása, várd ki. 2080 az utcán, érted? Mondom, mi van? Jó, a lényeg az, hogy 2011-ben megnyitottuk Ukrajnát a Nuskinnek. Úgy, hogy 0 MLM múlt. És képzeld el, hogy éreztem azt, hogy amit a szlájdra írnak cégek, most nem a Nuskinről beszélek, kifizetés, karrierszint, kifizetés, az hazugság. Elértem a szintet, és nem volt az a fizetés. Mondom, ez hogy működik? Hát én azért jöttem, hogy ezt a szintet elérjem. Azt mondom, persze, de hát az a maximális lehetséges fizetés, ha mit tudom én, meg mi. Azt mondtam, hogy többet soha nem fogok emelemezni. Feladom. És ilyen 2-3 hónapra rá megkeresett egy cég,
És ők felajánlották, hogy figyelj, csináld meg ugyanazt, mint ott csináltál, csak így jobban megfizetünk. Hát nem hiszem el. De tudta, hogy mit csinál a vezető, mert azt mondta, hogy figyelj, ígérem neked ezt az összeget, egy holnap kemény munka után, és ha nem lesz meg, állom. Zsebemből megfizetem. Na, ehhez már motiváció volt. És képzeld el, hogy elkezdtem, és az első hónapomban kerestem $10.777. Egy hónap alatt. És akkor eltört bennem valami. Hogy a networkből nem csak egy plusz pénzt lehet keresni, hanem meg lehet élni belőle. És mondtam, várjál, ha én most felmondok a munkán, és csak erre koncentrálok, akkor több lesz? Mit válaszolt? Persze. És ezzel felmondtam a munkán. Apám majdnem meg zöldült. Hát most, fiam, hát mit csinálsz te? Piramis? Tudod, nem ezt mondják neked? Mondom, dehogy piramis. Ez egy legális üzlet, meg fogom csinálni. Apu, veszek egy autót, házat, lakást. Szóval, úristen. Nem tudtam megoldani ezt az ügyet otthon, elvittem anyut egy rendezvényre. Mondom, nézed anyu, ők megcsinálják, én is megcsinálom. Hát de tehát ez nem nekünk való. Hallottál már ilyet? Jó. Dehogy nem nekünk való. Persze nem, meg duplázzuk. Hát én szebb vagyok, mint ő. Meg magasabb. És képzeld el, hogy előtt egy idő, amikor abban a cégben 100% forgalomból 86 alattam volt. 86. Több mint 46 országban. Vendégelőadó. Hát ott azt hiszem, hogy innen soha semmi más. De az ember agya olyan, hogy ő evolúcióban részt vesz. És amikor már elérsz egy szintet mentálisan, megérted, hogy nem csak a pénzért kell csinálni azt, ami az életed munkája. Vagy az életed dolga, inkább így mondanám. És amikor felvázoltam a vezetőségnek azt, hogy mit én szeretnék változtatni a cégben, ugye meg tudtam magamnak engedni, hát egy 86%-os gondoltam, hogy meg tudom, de nem. És váltanom kellett. Hirtelen szűk lett az egész világ. Nem tudom, volt-e ilyen az életedben? Éreztél-e ilyet? Már nem kell az. Kinőtted, nem tudsz, nincs, kész. És ekkor kezdődött az, hogy elkezdtünk országról utazni, munkanélküli lettem. Oké, hogy volt egy kis pénzünk otthon, meg minden, de nem mentem sehova minden nap, érted? Híztam egy 15 kilót szerintem, így kapásból. Az alkohol is túl finom kezdett lenni már. Biztos ismerősi. Hát mit csináljál? Hát nem tudsz mit csinálni, nem jelenik meg más cég. Most menjek egy 60 éves cégbe? Nem. Menjek el valakihez alsó vonalnak? Hát ne viccelj, nem tudok én már alsó vonal lenni. És képzeld el, hogy akkor felhívott engem az Alex, hogy hát ő kapott egy ilyen rendelést, és kéne valaki, aki így félszemmel megnézni a marketinget, amit írtak, és nekem azt mondták, hogy te ezt meg tudod csinálni, hát hogy nézd át, légy szíves meg, és ennyi. Hát mondom, jó van. Találkoztunk, de figyelj, az Alex úgy megtetszett, meg az, amit mondott, mondom, várjál, ez most arról szól, hogy minden gépen ott lesz egy ilyen program. Majdnem mondtam, hogy Kairos program, csak akkor még nem volt Kairos, hanem csak egy ötlet volt. Azt mondja, igen. Hát mondom, várjál, hát a világon 3,5 milliárd ember gépet használ. Azt mondja, igen, jól látod.
Mondom, de várjál, akkor kezdjük el. Azt mondja, nem azért hívtalak. Nézd át a marketingrendszert, azt viszont látásra majd megnyílik a cég, az hívunk, vagy valami. Mondom, jó. Megnéztem, és nem tetszett, amit láttam. Sőt, azt mondtam, hogy ez hülyeség. Több éves pályafutása, ez nem jó. Ez egy egyéves cégnek jó. Azt mondják, miért? Hát mert mondom, fel tudok ajánlani sokkal jobbat, még motiválóbb lesz, és az kell, hogy a partner pénzt keresen, nem a cég. Várjál, de hát mi ezt megnéztünk 3-4 cégbe, ez így működik, mert nagyon jó. Persze. Nem fogod elhinni, azok a cégek már nem léteznek azóta. Egyébként, aki tudja, hogy miről beszélek, tudja, hogy miről beszélek. Hú, de jó hangzott. És képzeld el, én mondtam, hogy én írok egy klasszikus network marketinget, és biztos vagyok benne, hogy ez működni fog. Hát erre azt mondták, hogy figyelj, úgyis minimum egy fél év, meddig elindul, írjál egyet, azt majd belenézünk. És én írtam egyet. Ilyen 2 hétre rá, vagy 3-ra talán, készen is volt, és ezt el is vittem a cégben, de már ilyen prezentációformán készültem. Prezentációformán leültettem mindenkit, mutattam meg, stb. És erre azt mondták, hogy fú, ez jó. Ez jó, és értik, hogy motiválja, de én így, hogy például ma lép be egy ember, 3 regisztrál, 1,5 euró havi fizetéssel, meg tudjuk győzni, hogy már csak Kairos csináljon. Hát nem? De. Ez úgy de egyszerű, és nagyon jó, és nagyon átlátszó. És megérti az ember. Azt meg, jó, ezt megvesszük. Mennyit kérsz érte? Mondom, ingyen odaadom. Meg, hogy? Mondom, úgy, hogy én leszek az első a világon. Szerintem akkor még nem értették. Hogy ez mit is jelent, mert azért ők fizetik meg a havi fizetésemet, és van, amikor itt csinálnak, hogy De én azt mondtam, hogy akkor lehet profi egy marketing, amikor az, aki létrehoztam, megél belőle. Nem? Mondom, ha én fizetést fogok kapni, akkor én hazudok a partnereimnek. Akkor nekik tetszett az ötlet, mert nem kellett pénzt kiadni. És akkor elkezdődött az, ami elkezdődött. És óriási büszkeséggel nézem most ezt a termet, úgy imádlak titeket, és én érzem, hogy mi fog most kezdődni. Most mondok egy csúnyát, amit más üzletből hoztam át, hogy veled vagy nélküled, de én láttam már cégeket, meg ismerek cégeket, akik egy budapesti vagy magyarországi rendezvény után havi $1 milliárd értek el. Havi $1 milliárd. És én mondtam Zsuzsáiknak, meg a vezetőknek, Petinek, hogy ugyanezt érzem most Magyarországon. Nem iszom. Jól érzem magam. Ezt tényleg így gondolom. És azóta én nagyon sokat találkozok emberekkel, partnerekkel, és azt veszem észre, hogy mindenki, aki itt ül, meg aki nem, meg tudja ezt csinálni nagyon gyorsan. De nincs egy cél, ami miatt ezt megcsinálna. Nincs célod. Tudom, hogy azt mondom, dehogy nincs, van. Nincs. És most nem menj ki. Most tényleg nem menjen ki senki. Ne haragudjatok. Megkérném szépen a villanytechnikusokat, hogy kapcsolják le a fényeket. Hangtechnikus
Ott nekem van 2 darab fájl, ha jól tudom, Gyula, van. És én szerintem, ha lenne cél, az a villanyt is ki kéne kapcsolni. Ja, köszi. Akkor szerintem törjük szét, úgyse tudjuk használni. Ha van egy cél, ami mozgat, akkor fantasztikus eredményekre vagy képes. És nem tudom, hogy milyen szemmel nézel most rám, mint kire. Ne válaszolj magadnak. Megengeded, hogy segítsek? Én azt szeretném nagyon, hogyha minden partnerem, ami már megvan, ami csak lesz, minden partnerem, az változtassa meg az életét. Érje el céljait. Éljen egy olyan életet, amiről eddig álmodott. De nekem ehhez szükségem lesz a segítségedre. Most a kamerák miatt én elköszönök tőled, viszontlátásra találkozunk jövő alkalommal.